Egyszer Mátyás király kiváló emberét, Kinizsi Pált olyan követségbe akarta küldeni a törökhöz, amelyben inkább halálát, mint követségének sikerét remélhette. Hogy Kinizsi nagyobb kedvel menjen, megfogadta a király, hogyha a török leütné a fejét, megtámadja a törököt, és meg sem áll addig, amíg a követe fejéért 30 000 török fejét nem veszi. Igen ám, mondta Kinizsi, de attól tartok, hogy a 30 000 fej közül egyik sem illenik úgy a nyakamra, mint ez a mostani.